Úr, tisztelt országgyűlés, megadom a szót Arató Gergely képviselőnek, Demokratikus Koalíció. Tisztelt elnök úr, ha van olyan kérdés, amiben nem értem azt, hogy miért nincsen összhang ebben az országházban, ez pont ez a kérdés. Nem hangoznak el ellenérvek, egyszerűen leszavazzák a bizottságban ezeket a javaslatokat fideszes képviselőtársaink, miközben, hát ha valamiben, én nem hiszem, hogy különbség lenne a ház két oldala között, akkor az, hogy az állatvédelmet azt fontosnak tartjuk. Ezt az állatok jólétét, az állatok védelmét egészen különböző ideológiai alapállásokból is lehet fontosnak tartani. A teremtett világ védelme az egy magát keresztény demokratának vagy keresztény nemzetinek nevező pártszövetség számára ugyanolyan fontosnak kell, hogy legyen, mint egyébként egy másfajta megközelítésből, akár ökológiai megközelítésből közelítő politikai erő számára. És azt is értem, vagy azt is tapasztalom, hogy talán nem érzik képviselőtársaink azt, hogy ebben a kérdésben a társadalmi közvélemény változik. Olyan dolgok, amelyekre, vagy olyan állatokkal kapcsolatos viselkedés, amire néhány évtizeddel ezelőtt még megértően, vagy elfogadóan, vagy ha rosszallóan is, de nem különösebben súlyos ügyként tekintett a társadalom, mára ez az új korosztályok beléptével a társadalom nagy része számára elfogadhatatlanná vált. Alapvető a társadalom működésének, egészének működését érintő problémává vált. Van egy olyan ügy, amire válaszolnunk kellene törvényhozónak. Van egy olyan ügy, amiben nagyon határozott fellépést vár el tőlünk a társadalom. Én időnként tartok tőle, hogy ez már az önbíráskodásba megy át, és ezt szerintem egyikünk sem szeretné. Éppen ezért tartanánk fontosnak azt, hogy találjunk megfelelő jogi megoldást. És egyetértek képviselőasszonnyal, hogy a mértékeken, a pontos megfogalmazásokon, a bűncselekmény pontos meghatározásán biztosan tudnánk vitatkozni. És egyébként a kormánynak vannak szakértői, van egy apparátus, a módjában állna akár ennél jobb módosító javaslatot tenni. De az, hogy beszélni sem hajlandóak erről, ez struc politika és vállalhatatlan. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, képviselő.